Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy szia, anya. Amikor már legalább 7-8 példány köröz körülöttem, előveszem a fényképezőgépet. Szürke szírt cápák. Tökéletes felépítésű, erős, áramvonalas ragadozók. 1,5-2 méteresek lehetnek, és látszik, hogy a rezgés kíváncsivá tette őket. Szerencse, hogy a vaku villanása nem riasztja el őket. Egyik-másik nőstény bátrabb a többinél, és néhány méterre úszik el tőlem. Elkészülnek az első képek. A víz alatti filmezésben szerintem az a legnehezebb, hogy az ember annyira belefeledkezik a kamerába, a kamerán keresztül érkező képbe, hogy szinte tudomást sem vesz a környezetről, a külvilágról. Tengerben minden állat szúr, bök, csíp, karmol, minden mérgező, begyullad, viszket. Hogy belekönyököl egy tűzkoralba, az megcsípi, vagy éppen nem néz oda, és édesvízi környezetben konkrétan tényleg tele lesz piócával egy olyan része, ami mondjuk a búvárruha alól kilóg. Ezért nem kell mondjuk semmit sem megfogdosni. Nehéz dolog a víz alatti filmezésben a jelenlét. Víz alatti felvételeknél néha nagyon hasznos, hogyha egy ember is megjelenik a képen. Jól lehet szemléltetni mondjuk egy zátonyfalát, vagy egy látótávolságot, a mélységet, akár vagy a magasságot is felfelé. Perspektívát ad a dolgoknak, láthatóvá teszi a méretarányokat. Ez főleg roncsoknál, a roncsfilmezésnél óriási tereket jobban tudjuk szemléltetni, hogyha látható benne egy búvár. Egy aprócska hal vagy egy hatalmas bálna mellett mindig jó, ha van egy olyan dolog, amiről tudjuk, hogy egyébként mekkora. A legtöbb problémája a filmesnek víz alatt általában az, hogy a víz az nem üvegtiszta, nem olyan, mint a kádban, hanem él, tele van planktonnal, szemcsékkel, és ezzel valahogy boldogulni kell. Sokszor szembesülünk azzal, hogy nem egy gyönyörű kék vízbe kell forgatni, hanem teljesen egy opálos vagy zöld vízbe, és hát nehéz akkor bizony egy jó minőségű képet produkálni. Az közismert, hogy a vízben minél mélyebbre megyünk, annál jobban eltűnnek a színek, ez is természetesen problémát jelenthet a forgatás során. Vagy édesvízi környezetben, ahol gyakorlatilag 3-4 méter alatt már teljes sötétség honnan oda fényt vigyünk. A kép minőség és a látottak visszaadásában a színek elővarázsolása a legnehezebb. Ahhoz, hogy igazán komoly színeket lássunk, ahhoz mindenképpen lámpát kell levinni. Hogy úgy megpróbálni visszaadni a képet, ahogy azt én ott látom a vízben. Azt kell kitalálni, hogy az ember, amikor például megvilágít egy élőlényt, mert lefilmezi, akkor például milyen messze rakja a lámpákat a kamerától. Ha túl közel fogja rakni, akkor a szemcséket is nagyon meg fogja világítani. Ha messzebb rakja, akkor valószínűleg egy jó hatást el tud érni. Amikor mondjuk 2 nagy lámpát felkapcsolok, több ezer lumen szembe világít vele, az kiválthat egy riadalmat, félelmet, ami miatt inkább odébb állnak. Emiatt sok esetben nehéz természetesnek ható képeket felvenni, nagyon ügyesen kell bánni a lámpákkal, ne agyonvilágítottnak tűnjön egy olyan jelenet, ahol egyébként természetesen sosincsen fény, de ahhoz, hogy megmutassa az ember, színeket is varázsoljon bele, azért mindenképpen lámpával kell felvenni. Mondjuk ellenfényes környezetben kell dolgoznunk, például a legegyszerűbbet mondom, felfele irányítjuk a kamerát a felszín felé, nagyon erős bejövő fény van, és a feltűnő állatból nem látszana más, mint egy sziluett. Felszínközelemben az erős napsütés hatását nehéz kompenzálni, mert hogyha az ember megpróbálja deríteni az árnyékosabb részeket, akkor természettellenes képet kap. Úgyhogy többnyire ilyenkor hagyja az ember, hogy a hullámok által megtört napfény játsszanak korallokon vagy alakon.
Problémát jelenthetnek természetesen az áramlások is. Az áramlatok olyannyira hátráltatnak, hogy van néha, hogy nem is lehet filmezni. Van, amikor olyan erős az áramlat, hogy elviszi az operatőrt, amit persze akár az előnyére is fordíthat, mert olyan kameramozgásokat lehet csinálni, amiket úszva simán nagyon nehéz lenne megoldani. Jól lehet filmezni áramlásba, hogyha úgynevezett driftelünk, tehát az áramlással csúszunk tovább, viszont akkor megállni nem lehet, tehát olyan filmezést nem lehet végrehajtani, vagy szinte lehetetlen, hogy egy zátonyfala mellett driftelünk, szépen csúszunk, és meglátok a zátonyfalán egy valami érdekes témát, és akkor megállok, és gondolom, hogy szépen lefilmezem. Képesek vagyunk akár úgy követő felvételt csinálni, hogy szinte nem is mozdul meg a kamera, csak azt látni, hogy csiklik, mint hogyha a felszínen mondjuk egy fártkocsin tolnánk. Alapfeltétel az, hogy jól kell tudni lebegni. A víz alatti filmezésnek az egyik legbosszantóbb velejárója, hogy a kamera be van zárva egy tokba. Az ember lemerül, ott van előtte a fantasztikus jelenet, bekapcsolja a kamerát és feketességet lát. Aztán megfordítja a tokot, belenéz előre a kamerába, és észreveszi, hogy rajta hagyta az objektívvédő sapkát. És valahogy orvosod ezt a helyzetet 40 méter mélyen a tenger alatt. Ugyanis a víz alatt nem tudok optikát cserélni. Ahhoz ugye ki kell jönni a vízből, meg kell szakítani a merülést. Tökéletes felszerelés nincs a víz alá. A tökéletes az lenne, amely minden tartományban működik, tehát jól tudnék vele akár nagy látószöget, és akár makrózni is. Általában nagy látószöget használunk, és oda kell úszni a témázni, hogy a víz, mint maga a közeg, nagyban rontja ugye a kép minőségét. Víz alatti forgatásnál a zoomot azt el is lehet felejteni. Tehát konkrétan a zoom használata, mondhatnám azt, hogy tilos. Ha jót akarunk közelít, akkor közel kell úszni bizony a témával. Egy medvét például nem lehet érintésre vagy testközelből 1 méterről lefilmezni, vagy egy oroszlánt. Egy cápát viszont igen. Cápák többsége fél a búvároktól. Egyszer cápákat forgattunk, Dombovári Tibornak, aki a fotós volt az úton, a feje mellett volt 2 vaku. És a vaku az egy elektrostatikus, egy nagyon erősen töltött tárgy. Nagy testű cápák, mint mondjuk a fehér cápa vagy a tigris cápa, ők teljesen máshogy viselkednek. A cápák viszont harapás előtt már elkezdik becsukni a szemüket. Az összes többi cápa akár a kamera elől 1-2 centivel vagy ütközés után kitér, a tigris cápa az nem. Ő jön, és nekünk kell félrelépni. De ahogy harapná a csalit, elektromos impulzusokat követi már az orrával, és annyira erős volt a vakué, hogy arra fordult rá a cápa. Neki nincs természetes ellensége a víz alatt, nincs semmi félelemérzete, viszont nem támadólag lép fel, inkább az érdeklődés vezérli. És gyakorlatilag az utolsó példában rájött, hogy az nem egy csali, az a fotográfus feje. Ha úgy van, akkor bekapja és elviszi a kamerát is. Ez óriási állat, félelemérzet nélkül. Magával a világítással, vagy azzal, hogy jó körülményeket szeretnék teremteni, mert azzal is veszélybe tudom sodorni magam. Viszont nem támadólag lép fel. Ha támadólag lépne fel, úgysem tudnék semmit sem kezdeni ezzel a helyzettel. A víz az ő birodalma, én ott csak egy vendég vagyok. A tó fenekén egy régi cső fekszik. Egykor ezen keresztül érkezett a víz a Lukács-fürdőbe. A cső egyenesen a József-hegy mélyébe vezet. Az 1984-ben egy építkezés közben felfedezett József-hegyi barlang feltárt járatainak hossza ma már meghaladja a 6 kilométert. A kutatók eddig 100 méter mélységig jutottak. Számításaik szerint az sem elképzelhetetlen, hogy egyszer megtalálják majd az átjárót a Rózsadomb lábánál nyíló Molnár János barlang felé. A barlangi filmezés hasonlóan más extrémnek mondott helyeken történő filmezéshez nagyon sok technikai kihívást is rejteget. Mert ugye a felszereléseket oda kell juttatni a helyszínre. Van, amikor barlangkutatók tucatjai segítenek a felszerelés transportálásában. Lecipelni a cuccokat olyan helyeken, ahol kürtők vannak, ahol már mászni is nagyon nehéz, nem, hogy még a több 10 kilós felszereléseket biztonságba leadogatni. Jelentősen veszélyezteti a felszerelést is. Azért az, hogy egy ilyen komolyabb aknarendszeren az ember lejutasson kamerát, lámpákat, embereket és búvárfelszerelést, az bizony eléggé komoly logisztikai kihívás. Sokszor egy egész napot cipelnek az emberek azért, hogy pár percig forogjon a kamera valahol a barlangban. A legnagyobb nehézséget az jelenti, hogy hogyan
Kapunk minél természetesebb képeket. Az a legnagyobb kihívás, hogy egy sötét helyen, ahol ténylegesen semmilyen fényre nincs lehetőség, azt az ember bevilágítsa. Azt ugye nehéz megmondani, hogy mi a természetes világítás egy barlangban, ahol egyébként tök sötét van. Akkumulátorok kellenek, vagy olyan lámpák. Többnyire most már ledes technikával tudunk világítani, ami nem termel annyi hőt, ami ebből a szempontból nagyon jó a barlangi élőlények világítását. Szerencsére ma már vannak olyan kamerák, amelyek gyakorlatilag ugyanolyan érzékenyek, mint a szemünk, és már azzal a világítással is forgathatunk egy barlangba, ami egyébként barlangkutatás során nálunk van. Azzal, hogy nagyon-nagyon érzékeny szenzorok vannak, tényleg sima fejlámpa fényénél is be lehet mutatni nagyon sok dolgot. A teret érzékeltetni, a nagyságokat, vagy éppen a szűk tereket, a apró formákat nagyon-nagyon nehéz a kamerán keresztül megmutatni. A barlangban nagyon fontos az, hogy az ember is sokszor megjelenjen a képen. Ezért mindig nagyon jó, hogyha barlangászokat látunk, mondjuk, hogyha egy óriási termet akarunk megmutatni. Egy barlang méretarány, vagy valamilyen vonatkoztatási pont nélkül csomószor értelmezhetetlenül kusza. Hogy eltörpül ebben a térben mondjuk egy ember. Nagyon fontos, hogy adjunk támpontot a barlangi képeknél a dimenziókhoz. Ezzel sokszor lehet játszani is. Egy-egy dolog a képen elsőre nagyon kicsinek vagy nagyon nagynak tűnik, és amikor megjelenik benne egy ember, akkor kiderül, hogy teljesen más léptékben van, mint ahogy az ember elképzelte. A barlangnál a legjobb a tér érzékeltetésére az, hogyha a kamerát megmozdítjuk, amikor a felvételt készítjük, tehát nem egy statikus képet mutatunk, kis mini dollin, vagy éppen kránon keresztül, vagy motoros, távirányítható sínes rendszeren keresztül mozdítjuk meg a kamerát. Ez azért jó, mert tulajdonképpen azok a terek elkezdenek elmozdulni egymástól, és abban a pillanatban az ember elkezd érezni a mélységét, a távolságát annak a helynek. Külön kihívás jelent a barlangi élőlények felvétele. Ezek az élőlények, amik barlangban élnek, ezek általában nem látnak soha fényt. A legtöbbük egyébként nem is lát egyáltalán. Többnyire nem látnak, mégis érzékelik a fényt, és amikor megpróbáljuk őket felvenni, akkor úgymond negatív fototaxissal elkerülik a szereplést. Ezekkel nyilván nagyon nehéz dolgozni, tehát nagyon nehéz őket forgatni. Nagyon-nagyon érzékenyek ezek az élőlények a környezeti változásokra. Nagyon izgalmas fajok, de nem úgy izgalmasak, mint egy szavannán rohanó gepárd. Amivel képi világban izgalmassá lehet őket tenni, az szerintem talán az, hogy szupermakrókkal dolgozunk, akkor valami olyat láttathatunk, amit amúgy az ember nem lát. Más állatok, például a denevér, szintén nagyon-nagyon nehezen kaphatók lencse végre. Persze egy alvó, mennyezeten csüngő denevért könnyű lefilmezni, de röptében, sötétben elképesztően nehéz. Egy nagy terem kellős közepén, 20-30 méterre fent a plafonon egy több mint 5000 egyedet számláló denevér kolónia volt, és bizony ott a nagylátószöggel és a makroobjektívjeinkkel nem sokat értünk volna. Becipeltük a jó nagy teleobjektívünket, és ezzel tudtunk felvételeket készíteni. A barlangi víz alatti forgatás az inkább tényleg az ilyen akció, mint egy kommandó akció, hogy bemegyünk, végrehajtjuk az akciót és kijövünk. Víz alatt elképesztően nehéz úgy forgatni, hogy minden úgy történjen, ahogy az ember eltervezte, mindig vannak meglepetések. Egyetlen egy lemerült elemmel el legyen rontva az egész úgy, ahogy van. Tudni kell, hogy kinek hol kell állni, ki honnan fog úszni, ki hol fog világítani, ezt mind előre meg kell beszélnünk, jelenetről jelenetre végigmenve, egyeztetve a barlangot legjobban ismerő merülésvezetővel. Tehát ne menjünk háromszor ugyanoda-vissza azon a helyen feleslegesen. Nagyon-nagyon meg kell mindent előre beszélni, hiszen a kommunikáció egy esetleges rossz látótávolság esetén teljesen lehetetlenné válik. Ugyanis a tengeren, hogyha valamit nagyon nem értünk, nem tudjuk megbeszélni mutogatással a víz alatt a jelekkel, akkor felemelkedünk a felszínre, és megbeszéljük, visszasüllyedünk. Egy barlangban ugye ezt nem tudjuk megcsinálni. Barlangban nagyon szervezetten és tervezetten kell mennünk merülni. Konkrétan minden jelenetet tudni kell minden egyes résztvevőnek. Ha valami nem úgy működik, akkor nem fog sikerülni. Tehát, hogyha valami fönnakadás van, akkor azt nem fogjuk tudni megoldani, akkor sikertelen az akció,
nem lehet ismételni, nem lehet semmit csinálni. Sok esetben egy-egy jelenetet kizárólag egyszer lehet felvenni, mert a bulvárok mozgása miatt úgy felkavarodik az üledék, hogy a látótávolság minimálisra csökken, vagy teljesen megszűnik. Ugyanis a kilégzett buborékunk leszedi a mennyezetről, a barlang faláról a húderszerű üledéket. Még azt is meg kell gondolni, hogy mondjuk kiúszik át először egy járat, hogy feleslegesen ne menjen át olyan ember, akinek nincs ott dolga a jelenet során, hogy minél jobban csökkentsük a felkeveredésnek a kockázatát. És ugye vannak olyan helyek, ahol ráadásul utána hetekig nem lehet oda menni, filmezni, mert annyira fölkavarodik a víz, és nem tisztul le. Nagyon sokszor az ember azt hiszi, hogy 2 órája van, és kiderül, hogy már akár 16-18 órája is lent dolgozik, hiszen ott a sötétben gyakorlatilag nem érzi az idő múlását, és hogyha ezt több napon keresztül kell tenni, akkor bizony teljesen felfordulhat az időérzékelése. Az energiát pedig jól be kell osztani, hiszen ha az ember bemászik egy barlangba, akkor ki is kell tudnia mászni, és hogyha ez egy nehéz terep, akkor bizony ott az energiát meg kell spórolni, hogy a kifele menet is meglegyen. Hát számomra véget ért a vargyasi kaland. Egyelőre 100 csodát láttam, még millió várt volna rám. Jöjjön el mindenki ide, és vigyázzon rá mindenki. Ez filmes vágyakozva nézi a madarakat, hogy csak úgy átröppenhetnek egyik helyre a másikra, és ezért minden filmes örömmel ül olyan eszközbe, ami repülni tud, és abból filmezhet, hiszen egy teljesen más látvány tárul a szem elé. Izgalmas dolog más szempontból megmutatni a képet, a tájat, az állatokat. Egészen máshogy látunk föntről. Teljesen más szemszögből tudjuk bemutatni a tengerek élővilágát, az átonyokat, szigeteket. A drónok nagy előnye, hogy az ember bárhol megállt, és gyakorlatilag pillanatok alatt légifelvételt tud készíteni, viszont a hátránya, hogy 1-1,5 kilométernél messzebb nem tudja elküldeni az irányítója biztonságban. Én tovább nem mennék, mert az az igazság, hogy 800 méternél egy körülbelül ekkora drón igazából csak egy kis pont. A drónozásnál vannak azok a felvételek, amik úgymond könnyen elkészíthetők. Ilyenek például, amikor egy mező felett repülünk, amikor egy erdő felett, hegyekben repülünk, ugye nincs minek neki ütközni. Minél közelebb vagyok a tárgyhoz, tehát például a fákhoz, annál izgalmasabb lesz a kép. Viszont ez azzal a problémával jár, hogy könnyen neki tud az ember ütközni, akár fának, akár sziklának. A drónozásnál igazából ez az egyik legnehezebb, akkor szűk helyen kell készíteni. Ha egy szabad légterünk van, akkor nyugodtan meg lehet azt csinálni, hogy elveszítjük egy pár pillanatra a drónt a saját látótávolságunkból, mert ugye látjuk magának a drónnak a képét, hogy mit vesz fel, és nagyjából tudjuk, hogy nem fog semminek neki menni. Az első dolog az a drónozásnál, hogy drón nélkül végigjárom azt a környéket, végig taposom gyalog, hogy megnézem, hogy ott vannak ilyen kábelek, olyan kábelek, akkor arra nem repülök. Olyan szituációkban, ahol közel megyek el a drónnal valaminél, ott mindenképpen nézem a képet is, és magát a drónt is figyelem, hogy hogyan mozog. Olyan szituációkban, ahol szabad a légtér, ahol nincs semmilyen akadály, ott általában nyugodtan nézhetjük csak a képet, és csak az alapján irányíthatjuk a gépet. A legszebb légi felvételeket viszont hőlégballonból lehet csinálni, ugyanitt kiszámíthatatlan, hogy a hőlégballon merre megy, meg milyen sebességgel, de olyan finoman siklik a levegőbe, hogy akár állványról, a kosárból gyönyörű felvételeket lehet készíteni. Azt már tudjuk, hogy mind Afrikából jöttünk. De hogyan? És mikor? Az első megtelepülők a völgyek alján, a csupasz mészkőtalajon éltek. Csontkupacok, tűzrakóhelyek, kőeszközök maradtak utánuk. Ezután jó ideig senki nem járt erre. Az idő viszont dolgozott. Apró darabok mállottak le a mészkőről, és befették az ember nyomát. Miután az éghajlat hűvösebbre fordult, egy finom szemű, sárgás színű por rakódott le, a lösz. Valamivel később újra megjelentek az emberek, és nyomukban a második kultúrréteg. Csontok, kőszilánkok és szén. Majd újabb mészkőtörmelék és lösz.
Sokszor az emberek úgy érzik, hogy a természetfilmezés az a fajta filmezés, ahol nincs trükközés, ahol a valóságot vesszük fel, és ez így is van addig, még nem érkezünk egy olyan pillanathoz, amit igazából a valóságban nem tudnánk megörökíteni. Manapság azért előfordul olyan is, amikor kicsit csalni kell. Nagyon sokszor ma már alkalmazni kell olyan eszközöket, amiket az ember számítógépen állít elő, legyen ez egy animáció, egy speciális trükk. A kőbaltás emberben meg kellett csinálni ezeket a jégkori helyszíneket, ezek ilyen 3D-s programokba készültek. Egy ilyen jégkorszaki tájat összerakni 3D-be, az egy elég hosszú munka. Ezt akkor éri meg megcsinálni, hogyha mondjuk a kamera mozog is, vagy esetleg több jelenet is zajlik ott. A lehető legnagyobb véglet szerintem az, amikor 3D-be ábrázolni akarjuk, mint például az Időgyűrűbe is, hogy most visszamentünk a múltba, akkor a fenyőfák közé. Ott egy kamera emelkedik föl a Liviusról a hatalmas fenyőfák között föl a magasba. Hatalmas fenyőfákat meg kellett modellezni. A rengeteg tűlevél meg az apró részletek miatt ott legalább egy 1,5 hónapig csak a gép számolt magába, egyenként a képkockákat renderelte ki. Minél több részlet van egy képen, annál nehezebb az egészet kezelni. Ez igazából olyan, mintha egy forgatás lenne, és egy díszletet kéne megépíteni. Először vannak a formák, meg a növények, meg a fák, és utána ezekre kell ilyen felületet festeni, hogy ez tényleg olyan élethű legyen, meg a fényekkel sokat kell játszani. Szóval végülis leginkább egy díszletépítéshez hasonlít. A díszletet egy snittére nem érdemes. Ha viszont csak egyetlen egy snittre lenne szükség, akkor azt lehet, hogy egyszerűbb megfesteni, vagy fotóból összerakni. Fotókat nagyon könnyű berakni, és akkor arra rak az ember egy kis esőt, egy kis ködöt, egy kis előteret, valamit mozgasson a szél, hogy elhiggyük, hogy ott magasan van, és akkor tehát elég jól lehet illúziót kelteni. A Dinoszauruszok és vadászai című filmemben mindenképpen szerettem volna animációt. A dinoszauruszoknak az elképzelése az elég bonyolult. Mennyire voltak testesek, mennyire voltak nagyok, az még valamennyire pontosan rekonstruálható a csontváz alapján, hiszen ráépítik az izmokat, de az, hogy kívülről hogy nézett ki, hogy mi borította a testét, hogy hogyan kell felöltöztetni a dinót, az egy nagy kérdés máig. Nagyon érdekes volt, hogy készült el az animáció, hiszen az animátorok és a kutatók, a szakértőknek az együttműködéséből jött létre. Az animátorok megpróbálták az alapján, ahogy ők elképzelik, úgy megalkotni a dinoszauruszt. Őnekik ugye a hollywoodi filmek, azok, amikben láttak ilyeneket, az alapján próbálták, míg a szakértőknek, ők ugye próbálták a csontok alapján a leghitelesebben felépíteni. És így a párbeszédből alakult ki, hogy nézzen ki. Egyre inkább megvan az igény arra, hogy a különböző mozgó tárgyak, vagy valaminek a dinamikus, valós mozgásához hozzá kösse az ember esetleg a plusz feliratot a képbe, vagy a plusz információt, amit odarak. Meg lehet csinálni, hogy fogja az ember, és mondjuk be van jelölve mindenféle trackpont a képen, mondjuk ide fogom, most a homlokomra csinálok egy X-et, amit remélem le tudok majd mosni, és akkor mondjuk ehhez hozzá tudom kötni, hogy mondjuk Eriknek milyen méretű a feje, vagy nem tudom hány pattanás van az orrán. És akkor a néző is tudja, hogy biztos, hogy erről beszélünk, és nem arról mondjuk, ami a háttérben futkorászik, hanem egyértelmű az információ. Azt akartuk érzékeltetni a láthatatlan madárfotósban, hogy a les előtt ott van ez a félig áteresztő üveg, és ahogy mi közeledünk a kamerával, egy idő után eltűnik ez az üveg, és kiderül nekünk az, hogy a háttérben ott van mögötte a fotós, aki figyeli a madarakat. Fölvettük ilyen verzióba is, olyan verzióba is, akkor amikor ugye rajta volt a tükör, meg amikor nem, és akkor ennek az összeszereléséből született végül is meg az érzet, hogy közeledünk a tükör felé, és egyszer csak elfogy előlünk a tükör, és bent vagyunk a fotósnál a lesben. Természetfilmben Green Box, Hollywood szinte erre épül.
A greenbox technikának, mint ahogy most is ülök, hogyha most éppen leveszik a hátteret, akkor látszik, hogy egy zöld függöny előtt ülök. Ennek ugye az a szerepe, hogy lelukasztható a háttér. Szinte bármilyen szinten lehet lukasztani, ami nincs az előtéren. És minden, ami zöld, az le lesz lyukasztva, és helyébe egy más háttér lesz létrehozva. Mondjuk egy főszereplőt lehet olyan helyzetbe vagy helyszínre varázsolni, amit nem lehetne fölvenni. Valamennyire persze megnöveli az idejét, de hát hogyha azzal hasonlítjuk össze, hogy elmettünk volna persze a szereplőnkkel a világ végére, amit éppen a greenboxba mögé akarunk rakni, akkor lehet, hogy megspóroltuk azt az időt, nem beszélve az utazásnak, meg a stábnak a költségéről. Olyan szituációkat, olyan pillanatokat tudunk megörökíteni, amit igazából a természetes módon vagy nagyon nehéz lenne, vagy szinte nem is lehet létrehozni. Most bemutatom, hogy hogyan is működik ez, tehát hogy felveszek egy zöld levelet, ugye a zöld háttéren, ez kiukasztja, és akkor ha most meglátjuk, akkor valószínűleg most így a nyakamat elvágja a háttér, ami akár egy hegy, vagy bármi be van téve. Úgyhogy most akkor eltűrök a szemetek ebből. Jó. Tulajdonképpen minden rendben van. Az utolsó jelenetet vesszük, amelyben én egy szűkületen próbálok följutni. Tulajdonképpen minden rendben lesz. Ezután összepakolunk, kimegyünk a barlangból, és megiszunk egy sört. Jó éjszakát!